Légy te is advent angyala, több mint 100 cipős doboz ajándék gyűlt össze a jótékonysági gyűjtésen. A mély szegénységben élőket segítik Mezőtárkányban. Közel 400 millió forintos programot valósít meg a falu önkormányzata a szegregátumok felszámolására. Az év utolsó önkormányzati ülése 8 napi rendi pontot tárgyaltak a képviselők. Hagyományőrzés, betlehemes játék a hétszínvirág óvodában. Falu karácsonya, a Mezőtárkányi önkormányzat zenés műsorral és vacsorával várta a falu lakosait. Gyertyagyújtás, fellobbant a negyedik gyertyalángja a város adventi koszorúján. Köszöntöm nézőinket, önök a Városi Televízió hírmagazinját, a heti krónikát látják. Több mint 100 csomag gyűlt össze az idei Légy te is advent angyala jótékonysági felhívásunkra. Az ajándékdobozok tele vannak mindennel, aminek egy kisgyerek örülhet. Játékok, írószerek, könyvek, ruhák és édességek. A Szociális Központ, a Füzes Hírek és a Városi Televízió ezúton szeretné megköszönni a felajánlásokat azoknak, akik segítettek boldogabbá tenni a gyermekeknek a karácsonyt. Kézi és focilabdákat, mezeket, cipőket, valamint játékokat gyűjtöttek a Légy te is advent angyala jótékonysági akcióhoz csatlakozva az FSC sportolói. A felajánlásokat a sportcsarnokban adták át. Szép hagyomány, szeretnénk folytatni, hogy minden évben a sportolóink rászoruló családoknak adományokat gyűjtenek a karácsony ünnepek előtt. Szeretnénk mi is hozzájárulni, hogy ezeknek a rászoruló családoknak a karácsony ünnepe mosolyt akasztjon az arcukra. Korábban önállóan szerveztük ezeket az adománygyűjtéseket, ez évben a múlt évhez hasonlóan csatlakoztunk a Szociális Család és Gyerekjóléti Központ felhívásához. Számomra megható volt és szíved gyönyörködtető, mikor múlt héten csütörtökön tartottuk a sportolóinknak a karácsonyi ünnepséget, és a ünnepségre érkező szülők, gyerekek kezében ott volt a csomag, benne az adomány, amelyeket a rászoruló családoknak kívánunk odaadni. Én, Péter, kérlek téged, hogy ezt juttassátok el azoknak a családoknak, akikkel rászorulnak, és legyen nekik a ünnep, a közelgő karácsonyi ünnep örömteli, és a gyerekek arcán pedig ott legyen a mosoly. Én a sportolóinknak meg szeretném köszönni a segítségét, amit itt az adománygyűjtésben kifejtettek. Nem csak a pályán vagy a szívetek, hanem akkor is, amikor a szegény embereknek gyűjteni kell, és adományozni kell. És akkor Péter, átadnánk ezeket az adományokat, és tudtassátok el a felhasználni. Az FSC játékosai mellett sokan jótékonykodtak idén is, számolt be róla Veres Péter, a Füzesabonyszi Halom Szociális Család és Gyermekjóléti Központ vezetője. Hasonlóan a tavalyi évhez, az idejében is nagyon nagy sikere volt az advent angyala elnevezési adománygyűjtési akciónak. Közel 100 adományt tudtunk összegyűjteni, azt jelenti, hogy közel 100 gyermek és kb. 50 család fog ebből az adományból részesülni. Kerültek a csomagokba írószerek, könyvek, játékok, ruhák és édességek. Az adománygyűjtési akció meghirdetésekor kértük, hogy írják rá, hogy fiúnak, vagy lánynak szánják, illetve az életkort is. Tehát az adománygyűjtők tulajdonképpen kategorizálták már életkorok és nemek szerint az ajándékokat, és ez szerint osztjuk majd ki ezeket az ajándékokat fiúknak, lányoknak, illetve korcsoportok szerint. Nagyon köszönöm azoknak a vállalkozóknak, magánembereknek, akik hozzájárultak az advent angyala elnevezésű cipős doboz akció adománygyűjtéséhez. Az advent angyala akció december 14-én lezárult, az összegyűlt több mint 100 csomagot karácsonyig. A Szociális Központ munkatársai személyesen juttatták el a rászorulókhoz. A füzesabonyi emberek a füzesabonyi gyerekeknek gyűjtöttek, és ilyen szép ajándék dobozokat csomagoltak be, amiket ti ma meg fogtok kapni. A másik dolog, hogy a táboros úrnak köszönhetően felajánlás érkezett a településünkre tartós élelmiszerekre, amelyre szükség lehet néhány családnak, azt is a mai napon szeretnék átadni nektek az önök részére. Nem is volt más által, mint mindenkinek kellemes karácsonyi ünnepeket kívánjak, és hogy legyen egy boldog új év. Petrovics Dániel. Petrovics Dániel. Boldog karácsony. Köszönöm, boldog karácsony. Ország János István. Köszönöm. Csík Léo.
A mély szegénységben élőket segítő programok indultak el tavasszal Mezőtárkányban. A falu önkormányzata közel 400 millió forintot fordíthat a szegregátumok felszámolására. A projekt összesen 91 személyt támogat különböző formában. Múlt kedden a gyermekeket és családjukat hívták kézműves foglalkozásra a művelődési házba. A kreatív délután jó alkalom az ismerkedésre, hiszen a résztvevő gyermekeket elkísérték a szüleik is. Így a foglalkozás során személyes találkozásra is volt lehetőség a programban résztvevő szakemberekkel. A Mezőtárkány községben a statisztikai hivatal két szegregátumot tart nyilván. Az itt élő emberek, az aktív korúak, a célcsoportjai 91 fő ennek a projektnek. Természetesen a családtagok is jöhetnek velük, de igazából az aktív korú lakosságot célozza ez a program leginkább. A célja ennek a programnak a mély szegénységben élő lakosság felzárkóztatása, innovatív programok megvalósítása, képzés, ugyanakkor tehetséggondozás is, amennyiben arra igény és szükség mutatkozik, egyéni fejlesztési tervek alapján. De különböző szórakoztatási események is sorra kerülnek, vagy kulturális programok, tehát foci edzések is folynak, lesz közös sütésfőzés, kirándulás, táborozás majd a nyári időszakban, és a legkülönfélébb találkozási lehetőségeket alakítjuk ki számukra különböző közösségi szintereken. Hát a mai alkalommal egy ilyen akció zajlik, és mivel a pályázatot a konzorciumban valósítjuk meg a régió fejlesztéséért közalapítvánnyal, ezt a mai alkalmat például ők rendezik. Április óta zajlik a projekt előkészítése, felvették a kapcsolatot a programban résztvevő mind a 91 személlyel. Megtörtént az adatfelvétel, és kidolgozták az egyéni fejlesztési terveket is. Ez nagy öröm számomra, mert azért tudjuk, hogy elég nehéz a személyes megkeresések során is ugye megértetni az emberekkel, hogy ez az ő érdeküket szolgálja. Itt jól fogadták ezt a kezdeményezést, és mivel ehhez kapcsolódó másik pályázatunk is már elkezdődött, tehát a EFOP 2.4.1-es, ez az ikertestvére úgymond ennek a pályázati programnak, mind a kettőn különben 200 millió forintot nyertünk el, mind a két projekten 200-200 millió forintot, és ennek keretében az utóbbiban 7 lakást is megvásároltunk már Mezőtárkányban. Ennek ugye híre megy a településen. Érdeklődnek, hogy miért veszi az önkormányzat, mit szeretne vele, és hát nyilván, hogy el is mondtuk már a szegregátumban élőknek különösen, hogy ezekből az ingatlanokból szociális bérlakást fogunk kialakítani, megfelelő felújítást követően, illetve két új lakást is építünk, valamint a szegregátumokban egy-egy szolgáltatópont kerül kialakításra, és egy új közösségi ház épül majd. Tehát nagyon jó lehetőség. Szerintem nagyon szívesen fogadták, és várják a fejleményeket, és eljönnek a rendezvényekre is, úgyhogy már mikulásoztunk is nemrégiben, egy másik gyönyörű szép alkalom volt, az óvodában rendeztük ezt meg, ahová behozták a kisgyermekeket is a szülők, nem csak az óvodáskorúak voltak jelen a szüleikkel, hanem kisebb korosztályt is meghívtunk. Úgyhogy de minden rendezvény nyitott, tehát ezt úgy hirdetjük meg, hogy nem csak a szegregátum lakói jöhetnek, hanem a lakosság bármely tagja, és elő is fordul, hogy jönnek mások is érdeklődnek. A kapcsolatfelvétel időszaka megtörtént, jövőre már a tényleges tevékenység kerül sorra. Mi pedig nyilván folytatjuk a tervezéseket, ugye az építéseknek a engedélyes terv dokumentációit, különböző egyeztetéseket a szakemberekkel, és itt még ugye a projektben felvett szakembereknek is meg kellett ismerkedniük, tehát nekik is voltak már nagyon-nagyon sok ilyen tanfolyamuk, workshopon vettek részt, közös tervező munkát végeztek, tehát itt már nagyon-nagyon sok munka van mögöttünk, ami még a lakosság számára talán nem is látványos, de ugye az előkészítő munkát tekintve viszont igen eredményesen sikerült. 2018-ban utolsó ülését tartotta múlt csütörtökön a város önkormányzata. A jelenlévő képviselők összesen 8 napi rendi pontot tárgyaltak meg. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök képviselőtársaimat, intézményvezetőiket, hivatal munkatársait, illetve megjelenteket, és különösebben lakosságát a kamarákon keresztül. Megállapítom, hogy a mai képviselőtestet ülésünkön 7 fővel megjelentünk, és az ülést határozatképessé nyilvánítom és megnyitom. Az SMS rendelkezései alapján került összehívás a mai képviselőtestületi ülésünk, amelynek anyagát írásban képviselőtársaim megkapták. Az egyebek napirendi pont anyagai az ülés
előtt került ki kiosztásra. Az egyebek napirendi pontban kérem, hogy vegyük föl a kettő napirendet, a javaslat a gazdasági iroda ideiglenes vezetői megbízására, illetve a másik a javaslat az életpálya ösztönzés Füdesabonyban EPOK 1-2-1-16-2017-48 számú program keretein belül meghirdetett pályázat elbírálására. A meghívó hatodik napirendi pontját is zárt ülésnél fogjuk tárgyalni, valamint a egyebek napirendi mindkét pontját is zárt ülésben kerül megtárgyalásra. A zárt ülés, a napirend pontjai a nyilvános ülés után kerül megtárgyalásra. Mivel az SMS szerint más előterjesztési indítvány nem érkezett, így az előzőekben elhangzott akkor kiegészített SMP szabadása a napirendi pontokat, aki ezzel egyetért, készfelnyújtással jelezze. Megállapítom, hogy igen, szavazott a elfogadásra került. A napirendék előtt tájékoztatom a képviselő társaimat a két ülés között végzett munkáról, a polgármester úr is, illetve jó magam, hogy hol is vettünk részt. November 29-én volt az utolsó soros képviselői ülésünk. November 30-án a Művelődési Ház átadóján voltunk, ahol szárvendékként fellépett Szűcs Judit énekesnő. December 2-án meggyújtottuk az első adventi gyertyát a házasságkötő előtt. December 7-én a FÜV Kft. Évzárójára voltunk hivatalosak. December 9-én a második adventi gyertyát gyújtottuk meg. December 11-én Füzesabonyi Sportklub és a Füzesabonyi Város Önkormányzata közösen ajándékozta meg egy-egy csomag szaloncukorral a Füzesabonyi sportolói. December 15-én a Füzesabonyi női pályát nyitotta meg polgármester úr, illetve Szemenyi Péter plébános atya. December 16-án meggyújtottuk a harmadik adventi gyertyát, illetve a Füzesabonyi Szent Flórián Tűzoltó Egyesület évzárójára voltunk hivatalosak. Az óvodavezetőkkel, iskolaigazgatókkal, rendőrkapitánnyal, az egészségközpont vezetőivel a kapcsolattartás folyamatos. Érem a képviselőtársaimat, hogy szíveskedjenek tudomásul venni a lejárt idejű határozatok végrehajtásáról szóló tájékoztatók, amik kiküldésre kerültek, és mindenki látja. Tájékoztatom a képviselőtársaimat, hogy az önkormányzat lejárt idejű 60 napon túli tartozása az önkormányzati szinten a Pöttömke óvoda és bölcsöde, a Hétszínvirág óvoda és bölcsöde, a gazdasági iroda, a Füzesabony Szihalom Szociális Családis Gyerekügyi Központ vásárolt élelmezése, Füzesabonyi Könyvtár és Közösségi Ház érdekeltségnövelő hozzájárulása, az önkormányzatnak, az egészségközpontnak rezsiköltsége, valamint az önkormányzati könyvelőprogram rendszeres tartozása miatt áll fenn. Az önkormányzatnak kintlévősége is van többek között, ugye Szihalom település, Dormár Oktatási Társulás, az EU Központ és a Művelődési Ház pályázat útján megvalósult felújításából származó kintlévőség. Ezek is kiküldésre kerültek, ezt látja mindenki. És akkor rá is térnénk a meghívóban kiküldött napirendekre. Első napirend javaslat a szociális igazgatásról és szociális ellátásokról szóló 3/2015-ös önkormányzati rendelet módosítására. Előterjesztő Kovács Nyűszűs Noémi képviselőtársam. Ezt a rendeletmódosítást bizottságnak tárgyalta, és megkérném Mány János aljegyzőt, hogy tájékoztasson bennünket. Köszönöm szépen. Arról van szó, hogy a szociális törvény felhatalmazza az önkormányzatot, hogy pontosan állapítsa meg a szociális rászorultság eseteit. Itt most mi ennek teszünk eleget. Eddig is meg volt állapítva, hogy ki szociálisan rászorult. Most azzal egészítjük ki a rendeletünket, hogy igazoláshoz kötjük a rászorultságot. Tehát vagy orvosi, vagy szakorvosi, vagy egyéb igazolással kell igazolni, azon túl, hogy a jövedelmi viszonyokat is igazolni kell. Eddig is így volt ez, csak nem volt lerögzítve a önkormányzati rendeletünkben. Köszönöm szépen. Köszönöm. Ezzel kapcsolatban
képviselőtársamat kérdezem, kérdés észrevétel javaslat van, amennyiben nincs, akkor szavazzunk, aki ezzel egyetért, hogy készfelnyújtásra jelezze. Megállapítom, hogy 7 igen szavazott elfogadásra került. Második napirendi javaslat, Füzesabony város önkormányzati képviselőtestületének 2019. első fél éves munkatervére előterjesztő dr. Gondos képviselőtársa. Köszönöm szépen, a pénz- és ügyvédelmi bizottság tárgyalta a mai napon ezt az előterjesztést, igazából ezt azokat az első negyedéves munkatervet mutatja, ami várható előterjesztések lesznek biztosan az önkormányzat életében. Én azt gondolom, hogy ez különböző többször nem is érdemel, hiszen ezek fix napirendi pontok, ha lesz hozzá esetlegesen sorunk kívül, akkor azzal fog kiegészülni ez az előterjesztés. Köszönöm szépen, mondtam ezek ellené, de majd esetleg valami kérdése, hogy szavazhatunk az előterjesztésről. Amennyiben nincs, akkor szavazást teszem fel. Aki ezzel egyetért, kérem készfelnyújtással jelezze. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal elfogadásra került. A harmadik napirendi javaslat, Füzesabony város helyi érdekeltségi programjának elfogadására előterjesztő Kovács Nisztűsonyi. A helyi esélyegyenlőségi programot bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasolja a képviselőtestület számára. Ezzel kapcsolatban kérdés, észrevétel javaslat, amennyiben nincs szavazunk, akkor ezzel egyetért kérem készfelnyújtásra jelezze. 7 igen szavazattal elfogadásra került. Negyedik napirendi javaslat folyószámla hitelkeret igénylésére. Itt előterjesztő polgármester úr helyett akkor én lennék. Itt röviden arról lenne szó, hogy egy folyószámla hitel lenne igényelve, aminek a keretösszege 200 millió forintra lenne az igény benyújtva, hogy maga a folyószámla hitelnek a lejárata 2019. december 31-ig szólna. Igazából erre arra van szükség, hogy ezért van rá szükség, mert tudják a képviselőtársaim, hogy rengeteg pályázat van ugye folyamatban, és a pályázatoknak a nagy része az önerő szükséges, illetve vannak olyan pályázatok, amit teljes egészében meg kell finanszírozni, itt ugye ilyen, mint a művelődési ház pályázatok, ami ahhoz, hogy az mind a hivatal, mind pedig az intézmények zavartalanul tudjanak működni, azért van rá szükség. A maga a keret összeg az egy, nem, ez az végül is csak a működésre fordítaná az önkormányzat, év végéig vissza is kell fizetni, csak nézzük a pénzügyre is, hogy bólogat, úgyhogy, és ezt csak tényleg, ha meg kell előlegezni bármilyen pályázatot, akkor tud rendelkezés állni, a pályázat meg tud valósulni, és be tudjuk adni a kifizetési igénylést a következő évben. Röviden erről szólna, akiket nem tudom, ezzel kapcsolatban kérdés, észrevétel van-e. Amennyiben nincs, akkor szavazzunk. Aki ezzel egyetért, kérem készfelnyújtással jelezze. 7 igen szavazattal elfogadásra került. 5. napirendi pont, beszámoló Füzesabony hétvégére magoda és bölcsöde 2017-2018 nevelési évi munkájáról. Előterjesztő Rabó Attila képviselőtársam. Köszönöm szépen a szót. A Hétszínvirág magoda és bölcsöde elkészítette a 2017-2018 évi beszámolóját, benyújtotta az önkormányzatnak, illetve mi a bizottság ülésén a szélzősen megtárgyaltuk. Hát tulajdonképpen ezt mindenki látja, és nem kell hozzá különösebb megállapítás, hogy az óvoda a bölcsőde rendben működik. A tárgyi feltételek, személyi feltételek adottak. Épp a közelmúltban volt egy tanfelügyeleti ellenőrzés, ahol gyakorlatilag 99%-ban mindent rendben találtak. Nagyon nagy figyelmet fordít rá az önkormányzat is, hogy az óvoda úgy az épületi, mint a működési feltételek biztosítottak legyenek. Nagyon-nagyon színvonalas szakmai munka működik az intézményben. Úgyhogy én ezúttal is köszönöm Gulyás Piroskának és csapatának, hogy ezt az intézményt ilyen jól viszik. Nem tudom, ezzel kapcsolatban, beszámolóval kapcsolatban valakinek kérdése, észrevétele. Nincs akkor szavazásra teszem fel. Hát, hogy a javaslatot, aki ezzel egyetért, kérem készfelnyújtásra jelezze. Megállapítom, hogy 7 igen elfogadásra került. És akkor a mai nyilvános testületi ülésünk végéhez értünk. Én ezúton szeretném megköszönni minden képviselőtársamnak, önkormányzati dolgozónak a 2018 éves munkáját, és mindenkinek, illetve a Füzesabony lakosainak áldott, békés, boldog karácsonyt szeretnék kívánni.
perc szünet. A Szociális Központ időseit köszöntötték a Pöttömke óvodások karácsonyi műsorukkal. Karácsonyi műsorral köszöntötték az időseket a Szociális Központban az óvodások, az iskolások és a nyugdíjas társak. Örülök, hogy együtt ünnepelhetjük, együtt készülhetünk a karácsonyra, ami nagyon fontos ünnep, vallási szempontból, hiszen Jézus Krisztus születését ünnepeljük, de fontos az egyén szempontjából is, hogy ekkor mindig egy kicsit több figyelem jut szeretteinkre, családtagjainkra. Én kívánom azt, hogy ne csak karácsony alkalmából, hanem az év minden napján jusson ki nekünk ebből a családi és emberi odafigyelésből és ebből a szeretetből.
Mintől leesik az első hó, újra jégvirág nő az ablakon, száncsengő hangja szól. És eljön a nap, mivel álmodunk, mikor szeretetet kapunk és adhatunk, szép ünnep, vigyázz rá. A Rozmarin Népdalkörnek a Teleki Blanka általános iskola negyedikeseinek, a Hétszínvirág óvisainak, Sike Károlynénak, a Nyugdíjas Polgári Egyesületnek a fellépéséről készült összefoglalónkat december 25-én 18 órától tekinthetik meg. Betlehemes játékkal várták a gyermekek a karácsonyt a Hétszínvirág óvodában. Múlt pénteken az óvodások mutatták be a kis Jézus születését, az óvónő kórus a karácsonyi dalokkal kedveskedett az óvisoknak. Karácsony mindenki ez nagyon szép volt, csak nagyon halk volt. Most még egyszer azért kell elmondanunk, hogy mindenki hangját halljuk, jó? És akkor a többiek is fognak figyelni bennünket. Hangosan, Milánkát is szeretnénk halljani, jó? Karácsony este van, csend van kint, ahol lát téged, lát engem, bennünket szeretünk, és ne figyeljünk. Milánk, figyeljünk, Milánk. Ez is száz volt rajta nép, hófehér határon, kedves szánon mi derek, fázik a karácsony. Kendül a hét a kapon, amit hátra jönnek, decemberi hópigét, fénylik már az ünnep. A
van. Zúz marad díszíti, topozott ágat, maradj itt mi nálunk, kis karácsony fának. Szeretettel jöttem, szívesen maradok, hogy veletek töltsem ezt a szép ünnepnapot. Állj ide középre, feldíszítünk szépen, te leszel a legszebb a föld kerekségében. Fiú Isten, ember lesz.
jászolyba. Az angyalok fenn az égen, mennyei nagy fényességben zengedik az éneket, fiú Isten ember lett. Pásztorok a falu mellett báránkákat legeltettek, hallották az éneket, Betlehembe siettek. Megtalálták a jászolyban Jézuskát az istállóban, és őt szívből imádták, mennek főznek királyát. Lőjetek higgadjatok, a kisdett születése napján hallgassatok meg bennünket, miként született szegénye szállásán. Azzal kezdődött, hogy Mária és József házról-házra jártak, szállást kerestek éjszakára. Pihenjünk meg, József! Nagyon fáradt vagyok, nem bírom már sokkal, majd ezt elhozkodok. Lehet, hogy leszállt nála, ugye hideg van, sötét van, nem találunk szállást, sehol a városban. Hiába tagadtál, fáj, de szállt, nem a szállás is van, és a napot. Több betéltem. Marcika? 100.
100 év. Többet éltem, hanem nem éltem. Anya, angyal szól. Angyal szól. Keressük. Pasztorok, eljünk fel, hamar induljunk el, mert elváltottába, rongyos és tálocskába, siessünk, ne késünk, hogy még ezen ilyen ura éhessünk, mi úrunknak tiszteletet tehessünk. És Jézuska. És Jézuska, a pásztorok köszönöm. Vedd szívesen ajándékot. Rossz a Jézus kis csizmája, sír a könyvönnek. Házik-fázik, megveszi az Isten mindenek. Hogyha volna kis csizmám, Jézus várnak odarnám. Bárány bőrös könnön kémmel nyúl betakarnám. Köszönjük pásztorokat, rúságotokat, áldás, békesség, szállon látok. Angyalok boldogságok, a vacsilag imádok, picit eszett gyönge rész, ki lesz a fasz. Köszönjük, hogy meghallgatok bennünket. Szombat délutáni már 12. alkalommal gyűltek össze a mezőtárkányiak, hogy együtt ünnepeljék a karácsonyt. A falu vezetése vacsorával és László Attila műsorával várta a meghívottakat. Az édes úr, jászolában megsimul, szent.
Gyöngyvirág nyugdíjas klub énekkara nyitotta meg a 12. falu karácsonyát Mezőtárkányon. A Műveledési Ház idén is megtelt falukbeliekkel. A rendezvény ötletgazdája Pásztor István alpolgármester még képviselőként kezdte el több mint egy évtizeddel ezelőtt szervezni a közös települési karácsonyt. Úgy gondolta, a faluban nagyon sok egyedülálló idős ember él, akik számára a szeretet ünnepe magányosan telik. A vendégeket Tótni Szabó Anita polgármester köszöntötte, aki az ünnep üzenetéről beszélt. A négy gyertya évszázadok óta a biztosan bekövetkező, mindannyiunkra váró örömhírre figyelmeztetnek. Arra, hogy nem vagyunk reménytelenül magunkra hagyva és kiszolgáltatva a sötétségnek örökre ebben a világban. Beszéljünk csendesen, és nézzünk körül néha, mert lehet, hogy hallgatózik valaki. Írja Márai Sándor. Nézzünk körül önmagunkban és a világban, a két térfogatban, amely végtelen. Értsük meg, hogy nem vagyunk egyedül, szemmel tartanak. Ki? Nem tudjuk. Talán a mennyből az angyal. Írta Márai Sándor 1957 karácsonyán. A lélek didergése hallatszik ki a sorokból, az ember legbelsőbb félelme a magára hagyatottságról, az egyedülléttől, a kiszolgáltatottságtól. De ugyanakkor a magacsul reménykedő ember szavai is, hogy valaki figyel, gondol ránk, és mellettünk van akkor is, amikor a leginkább magányosnak érezzük magunkat. Az angyal, csak úgy, mint az átmenő koszorú, a jövő hírnöke. Mindig a biztosan bekövetkező esemény előtt jár. Ő mondja el Máriának előre Jézus születését, és az angyalok énekükkel figyelmeztetik a pásztorokat a pusztában a megváltó megérkezésére. Bennünket, a 21. századi embereket ugyanúgy a betlehemi csillag vezet, mint 2000 évvel ezelőtti embertársainkat. A szeretet üzenetére kell felfigyelnünk, ami jobbá, nemesebbé tehet bennünket. Karácsonykor egy feladatunk van. Megérteni és megvalósítani valamit a megváltó születésének üzenetéből. Nem vagyunk reménytelenül magunkra hagyva és örökre kiszolgáltatva a világban. Különösen akkor nem, ha egymás felé fordulunk, ha tekintetünket egymásra szegezzük, ha észrevesztük a családot, amely körülvesz bennünket. Nincs szebb ajándék annál, mint amikor az egymástól elszakadt családtagok visszakapják egymást. Nincs nagyobb boldogság az egymásra találás örömére. Ahogy Pilinszky János írja, nincs nagyobb kaland, mint hazaérkezni, hazatalálni, beteljesíteni és fölfedezni azt, ami a miénk. És nincs gyengébb és jogosabb birtoklás se, mint szeretnünk azt, akit szeretünk, és aki szeret minket. Az igazi ünnephez és az egész életünkhöz nem kell más, csak az, hogy szeretni, tisztelni tudjuk egymást. Az iskolások karácsonyi műsorral készültek. A rendezvényen fellépett az iskola kórusa is, Tóth Gábor Gábriel vezényletével.
Végül László Attila Csillag születékgyőztese szórakoztatta a több mint 200 meghívottat. Egy dal, s te újra mellé bűsz, s lobog a tábor tűz, szél vele karó. Egy dal, s te újra köztünk kész, ma újból ezen élsz, úgy valahogy rég volt. Egy dal, s te újra mellé bűsz, s lobog a tábor tűz, a szél vele karó. Fellobbant a negyedik gyertyalángja vasárnap délután a házasságkötőterem előtti téren. Az utolsó gyertyát a Vas család gyújtotta meg a város adventi koszorúján. Boldog karácsony, most mindenkinek, ki távol van tőlem, s itt van velem. Hát szervusz karácsony, békét hoz remény, maradj még, ne menj el, ne vidd el a fény. Így szóljon egy ének az ünnepekén, így szóljon egy ének gyermekeknél. Hát szervusz karácsony, kívánok neked és mindenki másnak szép ünnepeket. Kedves vendégeink, a Boldog Karácsony dallamával, amelyet Tóth Balázs előadásában hallhat, köszöntöm Önöket negyedik adventi gyertyagyújtásunkban. Tisztelettel felkérem Péter atyát, hogy a negyedik adventi vasárnapon is ossza meg velünk ünnepi gondolatait. Kértessék a Jézus Krisztus, szeretettel köszöntöm kedves testvéreket. Adventi koszorunk utolsó gyertyájának meggyújtására készülünk. Így már mind a négy gyertya égni fog, amely jelzi számunkra az adventi idő végét, beteljesülését és a karácsony közeledését. Mert valóban advent utolsó napjai futnak el előttünk. Végére érünk a karácsonyra való készülésünknek. De kérdezze meg mindenki önmagától. Vajon méltók vagyunk-e fogadni őt? Méltók vagyunk-e kis Jézus elé állni? Közel van már az Úr mindazokhoz, akik segítségül hívják. Advent és karácsony alkalmas idő az elmélyülésre, hogy mélyebben meggyőződjünk Isten igazságáról, örök szeretetéről és hűségéről. Karácsonykor reményünk valóra válását is ünnepeljük, azt, hogy a Fiú Isten eljött teljesíteni az Atya akaratát. Ismét itt állok, mennyei Atyám, egy új karácsony reménységével a szívemben, közel ahhoz a csodálatos naphoz, amelyen örök szereteted és szerelmed tavaszi melegként szétárad millió és millió emberi szívben. Taníts meg arra, Atyám, hogy nem csak a karácsony jön el hozzám, hanem nekem is indulnom kell, és meg kell találnom a kisdedet. Mutasd meg hát azt a lelki utat, amelyen a napkeleti bölcsek már haladnak Betlehem felé.
azt kérem tőled, hogy vezess engem igéddel, vezess engem a karácsonyi csillaggal, hogy csak ugyan megérkezzem hozzá. Tisztíts meg gondolataimat, tedd mélyebbé, őszintébbé vágyamat az Isten fia után. Adj nekem naponta csöndes perceket, amelyekben hallhatom a szavadat. Erősíts meg a bűneimmel való harcaimban, segíts át azokon az akadályokon, amelyek a karácsonyi úton elém merednek. Azt kérem tőled, mennyei atyám, hogy igazi, őszinte karácsonyt adj nekem. Ne csak annak a látszata, ne csak néhány örvendező óra, ne csak a szenteste melegsége, ne csak valami kicsi örömszerzés békessége szálljon át az életemen. Azért a karácsonyi találkozásért esedezem hozzád, amelyet a napkeleti bölcseknek és a szent éjszakán álmukból felriadó pásztoroknak adtál. Állíts engem is, szemtől szembe Jézus Krisztussal. Láttasd meg velem őt, mint megtartó. Örvendezzen a szívem, hogy a közelében vagyok. Mennyei öröm járjon át, melegítse lelkemet, és késztessen arra, hogy másokat szeretetben szolgálja. Köszönöm, Istenem, hogy befogadsz engem is a karácsonyi nép közé, hogy én is elhozhatom a magam kis ajándékait, a jó cselekedeteimet, az imádságaimat, a te néked felajánlott egész gyarló életemet. Add, hogy boldogan lássam én is, amint a láthatatlan világ felragyog fölöttem úgy, ahogy azt a pásztorok szeme látta a sötét betlehemi éjszakában. Költőink mély gondolatokkal fogalmazták meg karácsonynak a lényegét. Ady Endre Karácsony című versét, melyet mindnyáján ismerünk, szeretném felolvasni, és ezzel a verssel kívánok minden kedves résztvevőnek, jelenlévőnek további boldog készületet, csendes, nyugodt szentestét és áldott karácsonyt, hogy együtt örvendezzünk kis Jézus születésének. Ady Endre, Karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének, az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni, az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének, az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn, a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falumban, minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy mint régen, fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermekszívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra.
ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenség. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Kedves vendégeink, a mai esténk gyertyagyújtóinak egy nagy családot kértünk föl. Karácsony közelettével talán még inkább fontosabbá válik az a legkisebb közösség, ahová a legjobb tartozni. Hiszen ha a világban sérelem ér minket, megbántanak bennünket, az egyetlen hely, ahová visszamehetünk, az otthonunk. A családunk megóv, a mieink között biztonságban vagyunk, ezt sehol máshol nem érezhetjük. A mai estére egy összetartó, ahogy a korábban említettem, nagy családot hívtunk. Tisztelettel fölkérem a Vas családot, hogy a legkisebb közösségeket is jelképezve meg a város adventi koszorújának utolsó gyermek. What a wonderful world. I see skies of blue, girls of white, witness that day, the dawn saves the night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, and also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" Really sigh, I love you. I heard babies crying. What a wonderful world, yeah, I see to myself, what a wonderful world, oh. Ennyi fért mai műsorunkba. December 25-én az óvodások, 26-án az iskolák karácsonyi műsorát láthatják felvételről. Munkatársaim nevében áldott békés karácsonyt kívánok minden nézőnknek. Riportjainkat megnézhetik a www.fűzesabonytv.hu weboldalunkon és a Városi Televízió Facebook oldalán is. Én elköszönök Önöktől, viszontlátásra!